Múltunk a jelenben, egy nap népviseletben. Ezzel a címmel indította el közösségi oldalán Rágyel Dóra pedagógus 2015-ben azt a kezdeményezést, miszerint április 24-e, a sok világnap között legyen a népviselet napja. Stábunk egy olyan személyhez fordult e nap kapcsán, aki az elmúlt több mint 40 évét jóformán népviseletek közt töltötte. Még az 1966-os években, amikor a Szabadi Mihály megalapította az Egyesületet, illetve az Együttest, akkor olyan viseleteket vásároltak például Siagárdi faluba, ami teljesen eredeti volt, és ezekbe öltöztünk mi annak idején. Aztán mindig egy táncegyüttesnél úgy bővül a ruhatár, ahogy a táncoknak a tájegységei bővülnek. Így itt is bővült bukovinai székellyel természetesen, azok nem eredeti viseletek voltak, hanem úgynevezett stilizált viselet volt, amit egy néprajz szakos ember megvizsgálva az eredeti viseleteket, megszerezve hozzá a legjobban hasonlító anyagokat, úgy vartak, de sziluettjében és jellemzőiben természetesen követte az eredetit. Aztán később elkezdődtek a sárközi táncok, és azokhoz is eredeti viseleteket a falvakban vásároltunk. Tehát jellemzően az van, hogy hol teljesen eredeti, és minden darabjában eredeti a viselet, hol utánzott, hol pedig után varrott. Tehát, hogy megnézzük az eredetit, és megnézzük annak a színvilágát, a jellemzőit a viseletnek, és újra varjuk. A férfi viseleteket is őrzik és gyűjtik, de Kapás Julianna azt mondja, látszik a magyar kultúrában, hogy a nők voltak a pompázatosabbak, habár egy-két nagyon szép férfi kiegészítőt is fel lehet fedezni. Egy viseletben is, tehát egy tájegység viseletében is sokféle viselet létezik. Ugye mást hordtak nagyon sok esetben a lányok, a fiatal lányok, más hordtak a gyermekes asszonyok, mást viseltek a 40 év fölötti nők. Ezeket is figyelembe kell venni, ha valaki igényes akar lenni, és tényleg hű akar maradni az eredetihez. Tehát nagyon sok szempontot kell figyelembe venni. Na most egy 50 éves táncegyüttesnél, ahol évenként születnek új koreográfiák, ahol évente kell új viseleteket készíteni, ott ez egy teljesen folyamatos, nagyon jól átgondolt és tervezett munka. A Bartina jelmeztárában több mint 23 tájegység ruháját fel lehet fedezni, és van olyan terület, amiből dupla rennyi ruhája van az Egyesületnek. Például az erdélyi mezőségi, amit itt fölöttem láthatunk, ezeket nemrégiben csináltattuk egy új koreográfiához, de régebben is létezett már, a 70-es évek végétől is létezett már ruhánk, az is megvan természetesen. Tehát itt Erdélynek, a mezőségnek, a marosmenti, a forgatósoknak, a román mezőméhesi, tehát a román kalotaszegi tájegységnek a viseletei, a bukovinai, akik ugye ide vándoroltak Erdélyből, viselet megtalálható. Aztán Erdélynek még vannak Gyimesből, illetve Moldvából. Ha beljebb jövünk a Kárpát-medencébe, akkor a sok szoknyás viseletektől, ha végigmegyünk Dunántúlon, akkor természetesen a sárközi viseleteink, amelyek itt találhatóak, aztán a rábaközi viseleteink, ahogy beszéltem már a siagárdi viseletekről, aztán ha megyünk ki a megyéből és megyünk följebb, akkor természetesen találhatunk a Palóc területről ruhákat, találhatunk Rába közből ruhákat, Keleti Palóc, Nyugati Palóc, mindenféle tájegységnek itt megtalálhatóak a ruhájai. Ezeket zömében varatjuk, zömében vesszük, tehát úgy áll össze egy garnitúra, mert mindenből garnitúra van, legalább 15-20, ez a két szám között mozog a viseletek száma férfinek, nőnek. Ami azt jelenti, hogy ha csak 23 tájegységgel számolunk 20-20 viseletet, akkor közel 1000 öltözett ruha van a jelmeztárban, és ebben nincsenek benne a gyermekdarabok. Azt hiszem, hogy ez a világ legtermészetesebb dolga, hogyha nem ismerjük a múltunkat, gyökerünket, akkor a jelenünkben sem vagyunk igen határozottak, illetve hát nincsen nagyon jövőnk, mert annak a háznak, amiben élünk, annak egy nagyon kemény alapjának kell lenni.
Na most tehát ez azt gondolom, hogy minden embernek természetesnek kell lenni, minden ember érdeklődik a saját szülei, dédszülei, ükszülei és mindenki, aki a családfában benne van élete után, és hát azt tudomásul kell vennünk, hogy a háború előtti években a paraszti kultúrában még erőteljesen meghatározója volt a viseletnek, azt, hogy mit vettek fel, hogyan vettek fel, az a tájegység, ahol éltek, az a vallás, amiben beleszülettek, és az a millió, az a gazdasági környezet, amiben élnek. Tehát egy viseletről, a hordozójáról, ha felvette a ruhát, meg tudták állapítani azt, hogy körülbelül hány éves, hogy milyen gazdasági társadalmi helyzetben van, azt is meg tudták állapítani, hogy katolikus-e vagy református. Tehát egy csomó-csomó jelet hordott magán ez a viselet. Na most ez a múltunk. Kész. Aki ezt nem ismeri, nem szereti és nem becsüli, az úgy gondolom, hogy gyökértelen.